Mi az azonos a szexben és a húsvétban? Ez egy vicc. Mind a kettőnél ugyanaz az utolsó mondat. Hova önthetem? Bárhova, csak arcba, hajba ne. Ez most akkor olyan falvic volt. Ez teljesen jó vicc volt. Szevasztok, medvedisznó emberek! Hello! Ez a GFH szextörténelem húsvéti külön kiadása, ezért nézünk ki idiótábbnak, mint egyébként ti szoktunk nézni, de hogyan csináljunk bolondot magunknak? Na, szextörténelem, húsvéti külön kiadás, mert hát valójában mi passzolna jobban inkább a szexualitáshoz, mint a húsvét. Ezért ezt meg a hülye is sejteti, hogy itt valami összefüggés van, de ki fog derülni, hogy valójában egyébként meg nincs. Mit tanultál a húsvétről? Adtam neked anyagot, beszélj róla, asszony, mit készültél föl, aztán majd úgy is beleszólok. Tanár úr, én készültem, de csak negyedik. Úgyhogy én kettesig tudom az anyagot. Akkor csináljuk úgy, hogy majd te hozzászólsz? Hát az úgy volt, hogy szokás szerint be fogom linkelni a megfelelő cikkeket, amikből felkészültünk, akkor én elkezdem az eredetet. elmondom én, hogy mi jött át, jó? Nem, elkezdem én az eredetéről beszélek, és akkor te majd belecsatlakozol. Jó. Na, a húsvétnál, ugyebár mindenki tudja, hogy húsvét, Easter az angol szokás. Nagyon sokan a húsvétot a régi babiloni istennő, mint két tojás, főleg lent. Kedves mama, hogy vagy? Albániában. Na. Figyelj, elmész a picsába. Tehát istennőhöz... De kis csúnya, hát végül is jó, biztos, hogy azért csinálták ezt, hogy belerakd a fejembe a képet. Nem rakom be a fejembe, csak ki akartam rakni nagyobban. De nem rakom, mert béna vagyok. Jó, ami először... Mindjárt visszaraklak. Na, tehát az ókori babiloni istennőhöz kötik sokan a húsvétot, mert Easter. Igen. Egyébként istennő az a szerelem, a háború és a szexnek volt a védőszentje, valamint a fate, mi az? A sorsnak, a gyerekszületésnek és a házasságnak. Tehát minden ehhez kapcsolódó dolog, ami egyébként a szexualitás, a szaporodás, meg úgy azért az ember jól érezze magát. Jó, hát a szaporodás az a csípőméret. Benne volt az istennőbe. Van itt még róla egyébként kép. Egyszer kövér, egyszer izé? Hogy? Hát nézd meg, otthon dagadnak csinálják. Jó, de ez már egy modernebb ábrázolás egyébként. Ez egy ilyen indiai. Nem, ez ugyanaz, tehát neki is az ábrázolás, csak nem tudom, hogy igazából mikori. Azért lehet látni, hogy nem volt. Ami egyébként istennőhöz köthető, az az, hogy például voltak neki templomai, ahol hatalmas orgiákat rendeztek, ahol voltak prostituáltak, akivel, ha lefeküdtél, nyilván egy kis pénzért ellentétében, akkor áldott lettél, igen, a jó szerencse érdekében le lehetett feküdni istennőnek a... És ezt már az istenek mondták, úgyhogy ennek nem tudtam ellenállni. Hazamész és megmondod, hogy áldott vagyok szívem. Le tudtál istennőnek feküdni a szolgáival. Kik? Hát van idegenek, nem, bár szerintem bárki ezt nem írja. Akkoriban nem volt ennek olyan nagy hangsúlya. Hát jó, de most egyik azért, hogy legyen gyereke, és tudjon termékenyíteni, a másik meg, hogy szülni tudjon. Nem, a lényeg az, hogyha dugtál a templomi szolgákkal, velük szeretkeztél, pénz ellentétben, akkor te áldott lettél. Hát az jobb, mint a gyónás, nem? Végül is Isten házába történik. És kevesebb lenne a megszentségtelenített minisztráns. Hogy a papoknál ez mehetne. Jó, tehát régen a babiloniak azok így nyomatták a dolgot. Egyébként sokan vélik úgy, hogy a húsvétnak van egyiptomi eredete, a nyúl miatt, főnixi eredete, tehát nagyon sok ősi vallásból eredeztetik magát a húsvétot, be lesz linkelve a megfelelő blog, igazából angolul, viszont tévedés, semmi köze a húsvétnak istennőhöz, annak ellenére, hogy megújulás, meg szexualitás, meg minden, hanem egyébként a germán mitológiából Ostara istennőtől származtatják, Ostara, mint Easter, tehát azért ebbe is némileg benne van. Hát ott ölelgeti a nyulat Ostara istennő. Ő az alvilág istennője volt, csak hogy tudják. Elég borzasztóan, ezt én nem tudtam. De, ő az alvilágnak az istennője volt. Itt van még egy kellemesebb szobor Osztaráról, ez borzasztó, hogy kinéz. Le is veszem innen, mert rosszul leszek. És akkor itt van, hogy Ostara az alvilág úrnője, ünnepe a tavasz napi egyenlőség idején volt. Lehet, hogy neve az East, a kelet szóból származik, és a napfelkeltére utal. Jó, tehát tudni kell, hogy Ostara, mint istennő, ő germán eredetű.
és amikor a római birodalom felvette a kereszténységet, akkor nekik az volt a trükkjük, ugyanígy volt egyébként a karácsonya, meg egy csomó keresztény ünneppel, hogy fogták a germán ünnepeket, adtak nekik egy hangzatos nevet, hogy osztarából legyen Easter, még ez pont angol, de ennek meg volt a latin megfelelője, és akkor csináltak azt, amit eddig, és akkor ti most már keresztények vagytok, és így ez volt a legjobb térítés. Igen, mert hogy a húsvét az pedig a 40 napos bőjtnek a lezárás. Igen, érdekes egyébként, hogy osztarát viszont, erre nincs megalapozva teljesen, kevés a bizonyíték, sokan a viking Freja istennőtől eredeztetik. Hát ez ilyen abszolút vikingeknek a istene, azt tetszik nekem. Ez abszolút ilyen viking, viszont osztarában nincsen benne annyira a szexualitás. Milyen szép, meg hogy a tavasz. Jó, de ez már egy ilyen modernebb festmény egyébként, ez a szobor, ez régi. Tehát nincs benne annyira a szexualitás, mint istennőben volt, tehát neki nem rendeztek orgiákat, viszont neki is benne volt igen, benne volt a megújulás, benne volt ez a tavasz, imádom, hogy megakasztod a gondolatmenetemet, tehát benne vagyok valami, hogy meg kell, hogy kapcsoljam ki a klímát. Na, tehát benne volt a megújulás, benne van az, hogy... Akkor beszélj le, tényleg elvesztettem a fonalat. Benne volt a megújulás. De tessék, akkor mit olvastál? Az osztaráról? Arról csak ennyit, a húsvétról. A húsvétról, hogy vannak egy csomó minden ilyen jelképe van, a bárány, a tojás, a bárány vagy a barka. A barka az mondjuk gyógyító jelleggel van jelen. A barka. Kis szemű a szőlő, nagy szemű a farkas, a házunk előtt ihaj, csuhaj, parkol egy barkasz. Jó. Akik végén olvasták a Kretén magazint, tudják, miről beszélek. Ugye milyen zavaró? Igen. A barka az, hogyha a tűzhelyre dobták, akkor távol tartotta a rosszat a háztól. És akkor honnan ered ez a Magyarországon a húsvéti szokások, meg ebben a keresztény rendszerben? Ezért mondtam, hogy csak negyedik készültem. Mert ez a túloldal. És a bárány, meg a nyúl? Például azt olvastam, érdekes módon a nyúl, meg a tojás. A tojás, én ezt nem tudtam, és hogyha nem így van, akkor ne kövezzetek meg, ezt olvastam. Azok a tyúkok, akik természetes fénynél vannak tartva, amikor csökken a napfény, tehát jön a tél, abba adják a tojást. És amikor hosszabbodnak a nappalok tavasszal, akkor kezdenek el megint tojni. És ezért kezdték el ünnepelni húsvétkor többek között a tojást, mert a tyúkok megint tojnak. És ugye már az emberek télen a fehérje szükségletét nehezebb kielégíteni, mert csak a levágott állatok vannak. És így a tojás egy nagyon fontos fehérjeforrás, és ezért hímes tojás megünnepelték, hogy a tyúkok megint tojnak. Tehát megint csomó ilyen dolog olvad igazából össze. De mindegyik a megújulással kapcsolatos, a szaporodását, a nyúl sem véletlenül. A nyúlt az a szaporod. Lett a jelkép, a bárány az a zsidó Pészák ünnep miatt van, mert hogy a vére az a báránynak a vére. Tehát ez egész mostani húsvét, ez több ünnepnek egyébként az összekeveredése, és több ünnepnek az egybe forradása. Ja. Tudod, mi az a víjózás? Tessék? A víjózás. Jól mondom? Ez már magyar szokás. Tudom, erről azt jut eszembe, hogy víjó! Bocsánat, villőzés. Villőzés? Ha villőzés. Az ilyen biztos, hogy valami népi eredetű, és villőzni mondjuk kihajtották a nyájat? Nem. A villőzés, a lányok megcsapkodása zöld ágakkal. Ez is egyébként szexuális töltetű, mert ággal csapkodsz, jó, mondjuk húsánggal az én esetemben. Doronga. Szintén Magyarországon ismert húsvéti szokás. A villőzés a zöldág hordását jelentette, ezek pedig a megújulást szimbolizálták. Virágvasárnapnak, a húsvét ünnepi körnek része ez is, akárcsak a pogány bojárhárítás maradványa, a barka szentelés. Igen, mert hogy a barka távol tartja a gonoszt a háztól. Kik mondták azt, és ez különösen tetszik, mind felkurvuljatok. Mármint a férfiak? Nem. Ez annyira... Biztos nem az apák a lányaik. A villőfáról letört ággal a gazdasszonyok megveregették a villőző lányok farát, és a következőket mondták, mind férjhez menjetek, vagy mind felkurvuljatok. Ez utóbbit állítólag csak a rossz akarók kívánták. Milyen kedvesek. Ugye? Kis gonosz szomszédasszony azt mondja, hogy nem férjhez mész, hanem kurvulsz. Mit szeretném még hozzáfűzni? Nem tudom, itt van a tojással még valami van, de nem olvastam el. A szomorúan lóg, mert várja, hogy vége legyen a videónak. Tojásfestés népszokásként elsősorban Kerete-Urapában maradt fenn. Nekem tudod, milyennek kedvenc tojásfestétem, az ajakló színű. Igen, a száj piros. Magyarországon is festenek tojásokat, a görögök a tojást, amelyet a tyúk először tojt nappénteken, varázserejűnek tartották. Igen, varázslat, megújulás. Szóval a csomó misztikumot kötöttek így a barkához, a bárányhoz, a tyúkhoz, meg a tojáshoz.
ezért is van az, hogy a nyúl tojást tojik, Mi? a tyúk az meg nyulat. Az meg nyulat tojik? Aha. Jó. Köszönjük, Emese, elmehet. Jól van! Na! Légy szíves, hallgassd a Jazzy rádióban többet. Nem, szerintem teljesen jó vagyok ebből. A nyúlnak tyúkja van. A tyúknak meg nyula. Én kiskoromban mindig azt hittem, hogy a húsvéti nyuszi ez egy kamasszal jár, és arra dobálja le az ajándékokat, nem tudom miért. És húsvétkor mindig vártam, hogy jön egy terraút, és a nyuszi ledobálja a kamaszról nekem a húsvéti ajándékokat. Nekünk a húsvét az olyan normálisan telt. Tudod, hajnal 6-kor már jött a szomszéd bácsi, ránk kötötte azt a nagyon sárga, nagyon ízét, hogy szabad elocsolni, fúj persze. Nem tudom, rám öntötte apu az itt, nekem csorgott itt le, miután apu reggel már fölkeltett 6 előtt, mert Józsi bácsival nyitotta a húsvét. Kedves nővérként belinkellek a videóba, és írd meg kommentbe, hogy nálunk hogy zajlott a húsvét. Nálunk így zajlott. Mert én arra emlékszem, hogy mentem és pénzt kerestem. És délelőtt 11-ig le kellett húsvétolni, vagy le kellett locsolni mindenkit, mert aki délután locsolgatott, az is volt. Foglald össze a húsvétot, aztán A engedjük el a húsvétot én népet. személy szerint utálom. Köszönöm, nagyon szépen összefoglaltad az eddigi 10 percet. Húsvét, hiába nevezzük keresztény ünnepnek, ultra pogány eredete van, több pogány, zsidó, germán, esetleg babiloniai szexorgiás dolgokból van az egész így összekeverve, és ezt a katolicizmus, a kereszténység átvette, hogy könnyebb legyen az embereket beolvasztani. Mi ebből a tanulság? Régen is, ma is az emberek szerették a szexet, szerették a szexualitást, fontos volt a megújulás, itt jön a tavasz, szexelnek az állatok, majdnem kimondtad, szexelnek a nyulak, ti is csináljátok ezt, mi pedig hozzuk a szokásos minőséget, a történelmet szeressétek, mert abból sok mindent lehet tanulni. Szevasztok! Sziasztok!